A heti vlog sorozat végére értünk, úgyhogy nézzük a vasárnapot. Erre a napra esett gyereknap, úgyhogy én mindenki előtt keltem, elkészültem, aztán a kislányomat is elkészítettem, és mostanában ragaszkodik hozzá, hogy neki is legyen táskája, úgyhogy ma ezt a pinket kunyiszta tőlem. Kicsivel később már bent is voltunk a belvárosban, ugyanis egy ilyen közös sütés-főzésre voltunk hivatalosak a Vapianóba. Amúgy, ha van egy ilyen fix, úgymond közös programunk, akkor mindig előre már felszoktam őt készíteni az adott héten, mesélek neki róla, hogy mi fog majd történni, és nem tudom, hogy emiatt de mindig nagyon-nagyon várja ezeket, és ott helyben is nagyon élvezi, szóval ez egy szuper közös délelőtt volt. Mivel idefele látta az óriás kereket, és imádja az óriás kerekeket, ezért megígértem neki, hogy fel fogunk odaülni, de előtte még játszótereztünk, így időközben apa is megérkezett, mert hogy neki meg ezen a napon volt a születésnapja. Gyönyörű idő volt, úgyhogy még sétáltunk egy nagyot, délután pedig jó pár munkámat be kellett fejeznem, este pedig anyukámék érkeztek hozzánk, gondolva a kis gyereknapos lányra, illetve rám is, mert hogy imádtam gyerekkoromban ezeket az öltöztetős matricás füzeteket, szóval ebből is látszik, hogy örökké gyerek maradok, legalábbis anyukámnak biztosan. Az estét pedig egy eszméletlenül jó koncerttel zártuk, aztán pedig hazarollereztünk, mint a régi szép időkben.